Oké, meg vagyunk. Igen, én még annyit szeretnék kérni, hogy aki nincsen lenémítve, az legyen kedves lenémíteni magát, mert a háttérzajok azok hangosak Mhm. nálatok. Jó, Akit én tudok, azt megpróbálom így lenémítani, akit jó, látok. oké. És az a kérdésem még, hogy hagyjam így a képet ilyen osztodba, vagy hogy mindig csak az látszódjon, amelyikünk beszél. Ezt én rád bízom szerintem. Én osztottba szoktam mindig hagyni, nem tudom miért, én Jó. nekem Oké, valahogy akkor maradjon így osztodban, mert hogy ugye akkor jó. meg csak vagy te látszódasz, vagy én látszódok, amikor beszélünk. Hát itt vagyunk. Nagyon Igen, itt jó. vagyunk, na sziasztok, sziasztok. Sziasztok! Múltkor volt a Klárival egy nekem nagyon-nagyon kedves és nagyon jó Mhm. hangulatú zoomunk, ugye, és az Access Bars-ról beszélgettünk, és a ottani lehetőségekről, meg a továbbtanulási lehetőségekről, meg a továbblépési lehetőségekről, és akkor született meg bennem az ötlet, hogy elhívom a Klárit egy ilyen beszélgetésre, vagy ő hív el engem, de mindegy, hogy így valami közösen csináljunk valami olyasmit, mert hogy ő, lehet, hogy sokan nem tudjátok, én nekem így a spiri pályafutásom a legrégebben, amit úgy elkezdtem, ezek a szakrális női körökkel indultak, és így a nőiséget azt nagyon-nagyon nagy szívügyem nekem azóta is, és minden évben szoktam csinálni, ugye nőnapkor is, meg minden ilyen nem jellegzetes, nevezetes ilyen női ünnepekkor, ilyen mindenféle témában hívásokat, és hogy ez most ilyen rendhagyó, mert hogy ugye másképp fogjuk most ünnepelni a nőiséget, nem csak az, hogy beszélünk arról, hogy milyen kiteljesedett nőnek lenni, hanem az, hogy van a korunknak egy olyan nagyon ideillik a szó, ami beugrott, rákfenéje. Így van. Ugye egy olyan lelki betegsége, ami ugye testi tüneteket is tud produkálni, az, amikor a lélek van elnyomva, az, amikor nem lehetünk azok, akik vagyunk, az, amikor nem teljesedhetünk ki abba, aminek születtünk, legyen ez a nemi identitásunk, legyen ez a személyiségünk, legyen ez bármi, és ugye az képes nagyon-nagyon eltorzítani a testet, és ugye ezt így betegségnek szokta hívni a orvostudomány, ezeket a torzulásokat, és Klári is, és én is átestünk egy olyan folyamaton, ami szerintem így a legfélelmetesebb így az emberek számára. Én csak egy nagyon lájtos verzióban, de majd nyilván én is el szeretném mesélni, hogy én hogy jöttem ki belőle. Hát Klári az ő a igazi, tudjátok, ez amit mondhatom, az ő igazi faszacsal, aki bevállalta így nyakig ezt az egészet, hogy még a kemoterápiáig is eljutott vele, Én hogy mindenig. Tehát én mindenig. mindenig is eljutott benne. Én mindenig. Én a csonkítástól kezdve mindenig. Tehát Ó, én azért így bevállaltam. Tehát ha már aha. lúd, akkor legyen kövér, akkor gyere, aztán mutasd meg, hogy mi ez a változás, amit ezzel létrehozhatunk a világban. Igen, és hogy ő pont azért így arra gondoltam, hogy nagyon-nagyon sok mindenkinek szerintem hozzájárulás ehhez, hogyha Mindjárt némítom, mert nálam van vagy igen, igyekszem, nem biztos, nem tudom most elvileg. Csak kérlek szépen akkor titeket, csilleli. hogy némítsátok le magatokat, mert valamiért nem tudom most. Most oké, már jó, sikerült. Na, hogy mi lenne, hogyha így is ünnepelhetnénk az életet, hogy az, amitől így nagyon-nagyon sokan rettegnek és félnek, hogy ez nem egy végítélet, Hm. hanem csak egy javaslat. És hogy erről szeretnék beszélgetni, illetve arról, hogy milyen eszközöket vetettünk be mind a ketten annak Ha. érdekében, hogy eltelt pár év, és mind a ketten itt ülünk, így kiteljesedve, napocskaként, Hajam, és hajam is van már végre. igen, hajad is van. Amúgy azt is szerettem, szóval nem volt vele semmi problémám. Tehát azért nőiesebb, amikor az embernek hosszú haja van, tehát nekem Igen, én mint bosszisuli is, nekem Mhm. van egy olyan érdekes nézőpontom, hogy a hajunkba eltároljuk az emléklenyomatokat. És Wow, de a, jó. és a, a varázserőt is, hogy, Mhm. hogy, hogy
minél erősebb, minél olyan, vagy nekem, én úgy látom a saját hajamon, amikor így elkezd vékony lenni, hullani, Aha, akkor én is úgy lelkileg ott vagyok, hogy padló, és igen. amikor ilyen szép, és ragyog, és Wow. dúsna, akkor úgy érzem, hogy igen, Igen. én is úgy erőbe vagyok. Wow. Nekem például teljesen más hajam nőtt vissza. Sokkal több hajam lett, sokkal erősebb hajam lett, más lett a szerkezete neki. Szóval amikor rövid volt, akkor még göndör volt, most már azért annyira nem, de hogy nekem egy ilyen szögegyenes hajam volt, most azért itt ezekkel a egyet hullámmal nem én csinálom vele, mert így áll magától, tehát így az is teljesen megváltozott. De hogy én azt gondolom, hogy igazából nem is tudom, hogy honnan kezdjem, mert hogy ez azért egy jó hosszú sztori, meg de a leges legnagyobb dolog és a leges legnagyobb tanulság vagy felismerés nekem az, hogy tényleg sejtszinten teljesen tönkre tudjuk magunkat tenni, és ugyanígy, ugyanezen a sejt és molekuláris szinten teljesen újra tudjuk magunkat építeni. Szóval totálisan le tudjuk építeni, de ugyanezzel a mindennel föl is tudjuk építeni. Szóval, hogy mennyi, de mennyi olyan dolog van bennünk, és mennyi olyan dolog van a testünkben, amit amúgy felfedezhetnénk minden nélkül is. Tehát nem kell létrehoznunk ilyen dolgokat, de, de hogy nem fedezzük föl. Szóval minél nagyobb és nagyobb feladatokat adunk magunknak, kihívások elé állítjuk magunkat, és, és igazándiból én most azt tudom mondani, hogy én azóta nagyon figyelem például, én kutatom ezeket, figyelem a rákos embereket, ahogy beszélnek, akár beszélgetek is velük nagyon szívesen, igaz, nagyon nem akarnak beszélgetni, de hogy én nekem nagyon nagy szerencsém volt annak idején, persze ez teljesen véletlen, de hogy én egy olyan dokihoz kerültem ott az első pillanatban, aki így leültetett. Először így nagyon megijedtem, mert hozzám sem akart szólni, aztán a második pillanatban így annyit mondott, hogy rám nézett, nem ismertük egymást soha azelőtt, ő hozzá küldött valaki, ő aznap dolgozott utoljára az onkológiai intézetben, én voltam az utolsó betege neki, a legeslegutolsó, és annyit mondott, hogy ezt itt most ma már elmondhatja nekem, hogy senki nem fog meggyógyítani, csak én tudom magamat. És akkor így kinyílott a szemem, és mondtam, hogy oh my God, ezt egy orvos mondta nekem. És akkor így olyan volt, mintha így az összes falam, ami így körülvett addig, az így leomlott volna, és hogy, és hogy az volt az a pont, és az volt az a pillanat, amikor így azt éreztem, hogy na ez az a pillanat, amiről így nagyon sokan beszélnek, hogy van egy pillanat az életben, amikor így beleállsz az erődbe. És nekem az volt, lehet, hogy ez a második pillanat volt, de hogy így tudtam, hogy ezek a dolgok, amiket most mondanak nekem, és amiket most kapok, az mind csak azért van, hogy fel tudjam fedezni bennem, a bennem rejlő erőt, vagy bármit. Ez az erő, ez így hülyeség, de hogy most én visszamenőleg azt tudom mondani, hogy ezért nagyon sok erő kell, és nagyon nagy kitartás, és nagyon sok olyan dolog kell ehhez az egészhez, amit, ami addig nem volt meg. Tehát nem volt olyan, hogy most én tényleg elmentem kemóra, és mindenre elmentem, amit az orvosok mondtak, de titkon belül mindig tudtam azt, hogy én vagyok ennek az egésznek a teremtője. Én teremtettem meg, és az első pillanatban tudtam, hogy mivel teremtettem meg. Szóval, hogy amióta én kutatom ezeket az embereket is, akik meghalnak, azok azért halnak meg, és ez az én érdekes nézőpontom, és lehet majd dobálni, lehet bármit mondani rám, én azt akkor is felvállalom, de hogy azok azért halnak meg, mert ők meg szeretnének halni, hisz a halál is a mi választásunk, kettő, pedig nem hajlandóak ránézni arra, amivel létrehozták ezt az egészet. Mert hogy számomra az a legfontosabb dolog, hogy nézzél rá arra, hogy mivel hoztad létre. És én egy évre rá még egyszer létrehoztam a méhembe, a petefészkembe, és akkor azt mondtam, hogy oké, állj, még mindig nem változtattál annyit az életeden, mint amennyit idézőjelbe kellett volna. Itt a kell az nem az a kell, de hogy
Nekem például a kell szó alatt van egyfajta erő. Tudom, hogy az Access mivel ruházza fel a kell szót, de hogy nekem például erő van alatta, nem is tudom, az erővel tudom talán a legjobban elmondani ezt az egészet, hogy így az ott van, és azt úgy meg kell változtatni. Nincs mese. És ez volt ez a pont, amikor így, én régen azért így nagyon tudtam, jó, majd megoldják a szüleim, vagy párom, vagy bárki, szóval így totál át tudtam adni az erőmet. És innentől kezdve, viszont volt egy olyan pont, amikor így azt éreztem, hogy én vagyok az, aki mindent teremt, én vagyok az, aki mindent létrehoz, én vagyok az, aki mindent meg is fog oldani. Persze, nagyon köszöntem mindenkitől, aki a karját nyújtotta, de egyetlen egy dolgot kértem én ott a legelején, az első nap, amikor elmondtam ezt a hírt, nem az első nap, mert azért szerintem egy hónap után mondtam el a szüleimnek, mert nem volt hozzá lelki erőm, hogy elmondjam nekik, hisz tudtam, hogy sokkal jobban tönkre fogom őket tenni, mint akár saját magamat, de hogy egyetlen egy dolgot kértem mindenkitől, hogy egy dolgot ne csináljatok, ne akarjatok megmenteni, és ne akarjatok segíteni. Senki ne akarjon segíteni. Mert azt éreztem, hogy és utána annyira csodás volt, hogy így az emberek, akik körülöttem voltak, a családom, akik azért sokat mellettem voltak, senkinél nem éreztem ezt az elgyengítő erőt, hogy jaj, most mi lesz, meg úristen, meg ne halljál, szóval tudtam egy olyan energiát sugározni magamnak, és azáltal mindenki másnak, hogy senki a környezetemben nem volt ilyen, hogy most elkezdett volna sírni, vagy hogy megláttak kopaszon, és akkor úristen, te kopasz, vagy mindenki, úristen, mennyire jól áll neked, hogy nincsen hajad. Tehát, hogy az az erő és az az energia, ami ott volt bennem, és amúgy meg tökre szerettem. Tehát egy dolog rossz a kopasságban, hogy nagyon tud fázni a testet tőle, mert olyan nagyon a hőháztartásodat teljesen megzavarja, tehát igazándiból Szegény férfiak. amúgy igen, tehát a sapkát tényleg nagyon sokszor otthon is azért hordtam, mert hogy tehát fáztam. Tehát nem is a fejem igazándiból, nem is a fejem fázott, hanem az egész testem fázott tőle. Igen, az egyik hőérzékelünk ugye a fejünk, a másik Igen, a lábunk. Én katona voltam, és ezt tanultam, hogyha fejed és a lábad nem fázik, akkor rendben van. igen, és ez nagyon érdekes volt, hogy amikor már így elkezdett nőni újra a hajam, az volt az a pont, amikor jaj, de jó, már nem fázok annyira. Tehát, és nagyon érdekes, hogy amikor már csak ekkora hajad, tehát egy fél centis hajad van, már akkor sem ugyanazt érzed, mint amikor totál kopasz vagy. De hogy én amúgy ezt is élveztem. Én amúgy így konkrétan az összes fázisát, nem mondom, hogy nem volt rossz benne, de én például nagyon-nagyon érdekes dolgot csináltam, mert hogy amikor a legszarabbul voltam, akkor bekapcsoltam a telefonomnak a videófelvevőjét, és elkezdtem beszélni arról, hogy mi játszódik most le bennem. És nekem a telefonomban van 20, 30, 40, 50 olyan videófelvétel, ahol mesélek a kemó után, amikor már jobban lettem, mi bajom van, elmondtam azokat az érzéseket és érzelmeket, amik ott voltak bennem, és én felvettem ezeket a dolgokat. Amikor a taknyomnyálom összefolyt, akkor is hajlandó voltam sebezhetően, és nem másnak, mert ezt senkivel nem osztottam meg, hanem saját magamnak, hogy hajlandó voltam elmondani. Ez olyan, mint ha beálltam volna a tükörbe, de úgy voltam vele, hogy a tükör az nem fogja, tehát nem tudtam, hogy mit teremtek vele a jövőnek, de hogy az volt a könnyebb, hogy elmondom, és nem tudom, hogy kinek lehetek ezzel hozzájárulás, hogy ezeket a dolgokat saját magammal megosztottam, de hogy nekem ezek itt vannak a telefonomban, és én tényleg hajlandó voltam ezeket így kőkeményen magammal is végigcsinálni. És ez egy kőkemény folyamat. Szóval, hogyha valaki azt hiszi, hogy a tudatosság az könnyű, akkor én most simán azt tudom mondani, én simán elkeserítek mindenkit, mert hogy azért ebbe nagyon-nagyon sok munka van, és az én életem azóta irtózatosan kényelmetlen. Nem azt mondom, hogy nem jó, mert nagyon élvezem, mert hogy amikor nagyon kényelmetlen, akkor tudom, hogy most fog robbanni a bomba, és megint csak valami meg fog itt változni. De hogy én azt szoktam mondani, hogy persze igazándiból nem szeretném még egyszer ezt az egészet átélni, de hogy életem legnagyobb ajándéka volt. És amikor így ezt mondom, hogy életem legnagyobb ajándéka volt, akkor így szoktak rám nézni az emberek, hogy te tényleg bolond vagy.
de hogy tényleg, tehát annyira sokat változtam testileg, lelkileg, és még mindig vannak olyan folyamatok a testemben, amik még mindig hisz sejtszinten teljesen legyalázzák, például a kemoterápiával a testünket. Tehát konkrétan 3 nap alatt teljesen elpusztítják az összes sejtedet, majd 3 nap alatt, vagy egy hét alatt, attól függ, hogy ugye mi a regenerációs folyamat, az szépen újraépül. Tehát konkrétan én 3 hetente kaptam egyet, és 3 hetente volt egy ilyen pont, egy ilyen választási pont szinte az életemben, amikor így oké, akkor most megint valami más fog következni. És megint valami mást mutatott a testem. És a mai napig játszok még ezzel, mert hogy ez azért nem arra az időszakra szól, hanem ezek a sejtjek, ezek elég érdekesen működnek még most is a testemben. És a nőiességem pont az, ami nagyon nagy mértékben változik, hisz nagyon sokáig nem menstruáltam, majd újra menstruáltam, majd megint nem menstruáltam, és ezek folyamatok, amiken így én viszem keresztül a testemet, és mindegy egy felfedező fázis. Most például megint abban a fázisban van a testem, hogy megint menstruál, de hogy én ezzel most játszok. Tehát nekem ez egy hatalmas nagy játék, mert hogy decemberben elkezdtem azzal játszani, hogy tudnám megváltoztatni mondjuk a fizikális síkon lévő öregedési folyamatot, hogy tudom visszafordítani fiatalodási folyamatba. És ennek az első lépése az volt, hogy újra menstruálok például. Tehát, hogy azt hozod létre, és ezek most már csak játékok, mert hogyha semmi nem történik, nekem az is teljesen rendben van. De hogy imádom azt, hogy rájöttem arra, hogy te teremted a testedet, és úgy játszol vele, ahogy szeretnél. Mindennel úgy játszol. Ha öreg akarok ma lenni, akkor tök öreg asszonynak tudok kinézni. Ha tinédzsernek szeretnék kinézni, akkor tudom azt hozni energetikailag, és ugyanúgy elkezd hozzá változni a testem, a kinézetem, a hajam, szóval ez egy, ez egy olyan, és én még most is azt tudom mondani, hogy ez egy olyan ajándéka az életemnek, ahol azt gondolom, hogy amúgy nincsen lehetetlen. Nincsen. Nincsen, hogyha valaki létre szeretne hozni valamit, ha valaki élni szeretne, ha valaki ragyogni szeretne, minden a mi választásunk. És ez, amikor ugye access facilitátorként is szoktam mondani, akár egyéni facilitálásokon is, hogy válasz, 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 válasz. És akkor így, na jó, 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 de hogy tényleg minden ott abban a választásban van. Mert hogy választhatsz ezt is, és választhatsz azt is. És minden az is a te választásod, hogyha beteg vagy. Mert azt beteg. Kinek mit jelent a betegség. De hogy azt én választottam. És tudom, hogy miért választottam. Mert az az élet, amit addig éltem, az nem az én életem volt. Jó, most már nem így választanám amúgy, mert ez a folyamat azért egy kicsit hosszú volt, és rögös, és voltak nagyon fájdalmas pontjai ennek az egésznek, hisz én tényleg egy olyan rákot húztam be, amire így elsőre azt mondták, hogy hát ez így 10 000-ből egy, meg hogy ilyet ők még nem is láttak, meg hogy hát ennek, én egy olyan, aki ismeri ezeket a folyamatokat, én egy olyan rákot húztam be, aminek ilyen 90-szeres volt a szaporodása, tehát hogy így nem a napok, hanem így az órák is számítottak, hogy mikor mit fognak velem csinálni. Úgyhogy, és akkor én csak így nevettem, hogy oh my god, testem, mi az, amit most te itt ennyire, de ennyire, de ennyire, és amúgy nagyon érdekes volt, mert ilyen csodabogárnak tartanak azóta is az orvosok, mert hogy amire én eljutottam oda, hogy kaptam időpontot ezekre a CT, MRI és ilyen vizsgálatokra, ahol ki tudták volna azt mutatni, hogy a testemben még hol van, mert hogy ez egy olyan faja volt ennek az egésznek, hogy ez valahol máshol jelentkeznie kellett volna a testemben, és akkor itt kutattak engem hetekig, hogy a fejemtől kezdve a nagylábújamig mindenemet is végignézték, hogy hol van még ilyen elváltozás a testemben, és sehol nem találtak, de én Neked tudom, hogy humanoid rákos sejtjeid voltak. ja, és tudom, hogy ott abban a pillanatban, amikor ezt így kimondták, abban a pillanatban én ugye elkezdtem ezt a folyamatot visszafordítani,
Persze, rengeteg testkezelés, szóval én 3 hétig éjjel-nappal testkezeléseket fut. A sejtmemória, a 3 napos testtanfolyamkönyv ott volt mellettem, és csak futtattam éjszaka, nappal, semmi mással nem foglalkoztam, csak testkezeléseket futtattam saját magamon. És, és 3 hét alatt, 2,5-3 hét alatt, amire oda jutottam, hogy meglett az összes vizsgálatom, addigra semmit nem mutatott, semmi. Persze meg kellett csinálni a kemoterápiát már, megműtöttek, mirigyeket kivettek a hónom alól, eltávolították a mellemet, majd visszaépítették. Rengeteg olyan folyamat van, ami, amin végigmentem, de hogy minden egyes fázisa valahol egy ajándék volt, és minden egyes fázisában tudok olyat mondani, ahol egyre inkább el tudtam kezdeni akár önmagamként is létezni, és felismerni azokat a dolgokat, amiket addig totál ignoráltam az életemből. Ha jól emlékszem, te voltál az, aki mesélted, hogy volt egy szakasza a kemoterápiának, amikor azt mondtad, hogy állj, és innentől kezdve te vállalod azt, hogy nem engeded, hogy több vegyületet tegyenek a testedbe. Így van. Volt egy szuperkezelés, egy testkezelés, amit futtattam tehát ahogy beszúrták, én a csövet még ami előtt bement volna a testembe, tehát fogtam a csövet, mindig elkértem, hogy jaj, hagyj fogjam már ezt a csövet, és azon a csövön már futtattam mi jut eszembe pontosan, nem akarom nem igazként mondani a testkezelésnek a nevét, de hogy van egy testkezelés, ami most már nincsen benne a testkezelő könyvbe, ezt Kovács Amangitól kaptam még annak idején egy lapon, és akkor mondta, hogy ezt fogjam a csövet, és akkor ezt futtassam rajta, és tényleg csak azt kértem, hogy csak annyi szívódjon föl, amennyi pont oda kell, ahova kell, és én voltam az, aki a kemó alatt 3-szor mentem ki állandóan pisilni, szóval senki ki nem járt pisilni. Én voltam az a renitens, akit mindig húzta magával a kis szarját, és akkor nekem már megint pisilnem kell. Jó, már úgy kötötték rám, hogy ilyen gurulósan, hogy tudjak jönni-menni, mert hogy, és én voltam az, aki már előtte hajlandó volt hányni, nem hogy közben, hanem előtte, mert hogy már előtte takarította a testem azokat a dolgokat. Nagyon érdekes volt ez a folyamat, és számomra nagyon tanulságos. És igen, a harmadik kemoterápiánál még már éreztem, hogy vége, tehát ennyi volt. Mindenem nagyon fájt, nem tudtam fölkelni, tehát így csontszinten már fájt mindenem, és így éreztem, hogy itt a vége. Tehát már kezdtem azt érezni, hogy ilyen allergiás reakcióm van rá, mert viszkettem, és minden bajom volt, és szóltam a kis kezelő orvosomnak, hogy elég volt a testemnek. És elkezdett rajtam nevetni, hogy Klára, hát ez nem így van. Hát 6 adag van kiírva, ezt nem lehet ezt a folyamatot megszakítani. Hát de mondom, de meg lehet, de nem Nem lehet. Tehát se? ja, nekem Nekem se. se. Igen, hát mondta, hogy nem, és akkor a harmadik után mondtam, hogy én nagyon-nagyon szarul vagyok, felhívtam őt 100-szor, hogy valami nagyon nincsen rendben, és akkor kaptam egy injekciót, azt beszúrták, attól már még szarabbul lettem, és akkor mondtam, hogy így jó, akkor itt a vége, és a 4. kemóra elmentem, és leültem az orvosnak, és mondtam, hogy én allergiás vagyok a kemoterápiára, és kinevetett. Mondtam, hogy nem kér többet a testem, és kinevetett, és felfektettek és tudtam, hogy valami fog történni, de odafelé, ahogy emlékszem, mentem a kocsival, és akkor csak azt kértem, hogy oké, tudom, hogy az orvos azt fogja mondani, hogy igen, de hogyha ez a helyzet megoldaná önmagát, akkor hogyan oldaná meg? Mert hogy tudom, hogy a szavak szintjén senki nem fog nekem hinni, és hogy testem, mutasd meg azt, hogy nekünk ez már nem kell. És föltettek a gépre, bekötötték az infúziót, és 10 milli nem folyt le. Tehát nem tudták megmérni, hogy mennyi milli folyt le abból a kemóból, és egy olyan, még most is érzem amúgy a testembe, egy olyan allergiás reakciót kaptam, ami így nem tudtak vele mit kezdeni, úgyhogy marha nagy szerencsém voltam úgy, mert akkor egyszer olyan helyre tettek, akkor egyszer tök más helyre tettek be ahol adták,
ami pont addig olyan helyen voltam, ahol nem látott rám a nővér sohasem, és akkor egyszer egy olyan helyre tettek be, hogy az ablak elé, és pont ilyen üveges nővérszoba van, hogy ugye rálássanak az emberekre, és pont a nővérrel szemben. És a nővér még nem ért be a helyére, amikor én már éreztem, és csak a szememmel, tehát egy olyan gyilkos energiaként tudtam ott létezni, hogy úgy néztem rá a nővérre, hogy nehogy hátat fordítson, hanem rám nézzen, ugyanis már nem jött ki a számon, csak azt vette, én már éreztem, hogy fölgyulladt a testem egy másodperc alatt, és hogy ugye nagyon-nagyon piros lett az arcom, és ezt ő rögtön észrevette, de ugye már szólni nem tudtam, mert abban a pillanatban ugye az orrod, a nyelved, a szád, minden a füled így tehát kikapcsoltam ebből a fizikai valóságból, és hogy volt egy pont, amikor így, és ez az, amiről így nagyon érdekes beszélni is, de hogy volt ott egy pont, ahol már nagyon sötét volt minden, már semmimet nem éreztem, már ugye rögtön kezem, lábam, mindenem egy ilyen, tehát egy ilyen, mintha egy izomgörcsöt kaptam volna, tehát így mindenem görcsbe szorult, a szememet sem tudtam már kinyitni, és akkor csak annyi volt egy ilyen energia, ami így megjelent ez alatt, az egész alatt, hogy valahol nekem azóta ezt jelenti a választásnak az energiája. Nem egyszerű amúgy róla beszélni, hogy választom azt, hogy maradok, vagy azt választom, hogy megyek. Mert hogy ott volt egy ilyen, nincsen fény, meg ilyenek, tehát ez hülyeség, ezt szerintem csak így elmondják az emberek, de hogy volt egy pont, amikor így mint hogyha így kellett volna egy ilyen robbanást csinálni a testemben, hogy nem, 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 én nekem itt még dolgom van, és én maradni szeretnék. És abban a pillanatban, persze külsőleg ők ott csináltak velem mindent is, de hogy abban a pillanatban azt kezdtem el érezni, hogy így elkezdett kinyílni minden, elkezdett megszűnni a testemben ez a görcs, ez a feszültség, és onnantól kezdve így elkezdtem érezni a számat, a nyelvemet, szép lassan ki tudtam nyitni a szememet, de persze akkor már valami másik fajta infúzió folyt, tehát fizikális szinten, tehát én azért szoktam mondani, hogy valahol el kell fogadnunk azért ezeket a dolgokat, rá kell néznünk, hogy mi igaz belőle és mi nem igaz belőle. Nem biztos, hogy lehet, hogyha én ezt választom, és kikapják belőlem, akkor is órahosszák múlva vissza tudok jönni, de hogy ezért vannak az orvostudománynak is olyan eszközei, amivel azért néha nem biztos, hogy mindig, tehát kérdezzünk rá arra, hogy ez most igen vagy nem. Engem például nagyon sokan elítéltek annak idején a kemoterápia miatt, de hogy én éreztem azt, hogy, és tudtam, hogy valami nagyon nagy változás lesz, de hogy nem volt könnyű az, hogy ne választam. Tehát valamiért azt a párat, amennyit megkaptam, azt valamiért választanom kellett akkor. Most választanám, nem biztos, nem tudok mit mondani, mert nem is akarok abba a helyzetbe visszakerülni, de hogy azóta rengeteg olyan dolog felbukkant a testembe, és tudom, hogy így tudom megváltoztatni. Szóval most például ugye 3 havonta még mindig kell járnom az onkológiai intézetben, nagyon cuki a dokim. Szoktam is mondani, hogy lehet, hogy már szerelmes belém, mert ennyit senkit nem hívnak vissza vizsgálatokra, mint engem, mert hogy még mindig már lassan 2 éves az egész, és én még mindig 3 havonta járok vissza, de amúgy nagyon cuki, és így tényleg mindent is megvizsgáltat, és bárhol, ahol talál valamit, most például a nyakamba valamit érzett a nyirokrendszeremben, hogy úristen, ott van valami, és abban a pillanatban elküldött nyaki ultrahangra, és akkor így mentem az ultrahangra, és akkor kérdezte a doki, hogy mi a panaszom, mondom, semmi, csak küldött a doki, és akkor már így nevetett, de hogy elmondtam a dokinak, hogy tök mindegy, amire oda kerülök egy hét múlva, addigra úgyis elmulasztom a nyakamból is azokat, tök mindegy, hogy mi is legyen az. És tényleg tegnap mentem el 4 órára erre az ultrahangra, és tök jót nevettünk ott az orvossal, mert mondta, hogy hát ennyire egészséges nyakat és nyirokrendszert ő még nem látott, mint amilyen az enyém, de hogy oda kérte egy kicsit a figyelmemet a testem, ott valamit most kellett létrehoznom, gyógyítanom, és ennyi az egész. Tehát valahol most már tudom, de nem biztos, hogyha ezen a folyamaton nem megyek át, akkor ennyire magabiztos vagyok például ezzel, hogy mindent meg tudunk változtatni a testünkbe. Mindent. Hát
Nekem így azt tetszett a legjobban ebbe az egész sztoriba, hogy, és behoztunk egy ilyen furcsa energiát, és én ezt most meg szeretném változtatni, ezt az energiát, hogy amikor mondtad, hogy igen, gyakorlatilag az, ami itt a utolsó mondatod is volt, hogy mindent meg tudunk változtatni a testünkbe, és hogy gyakorlatilag tényleg mi teremtjük ezt, és ezt így szeretem így kifinomítani, főleg azoknál, akik még nem annyira Uh-huh. ismerik az Accessnek az eszközeit, nem annyira vannak erőbe állva, hogy igen, hogy nagyon-nagyon sok minden tehet róla külső dolog is, de hogy mindig egy koprodukcióról van szó akkor, amikor egy elváltozás vagy egy betegség Igen. kialakul a testünkbe, mert hogy gyakorlatilag mi hagyjuk, és hogy nekem tényleg az a tapasztalatom, hogy nem csak a ráknál, majdnem az összes betegségnél, ugye, akkor nyitjuk ki a kapunkat, hogy gyere nyugodtan betegségbe, amikor nem vagy hajlandó aként létezni, aként az erőként, amit te is mondasz, Igen. hogy, hogy nem hagyom azt, hogy meghalljak. Én értem, hogy ez egy rák, de én vagyok. És hogy Igen. nekem például akkor nekem csak egy jó indulatú elváltozást diagnosztizáltak egyszer a testemben, és hát természetesen én is úgy, ahogy szerintem így mindenki, aki találkozik ezzel a hírrel életében, én is az első 3 nap a koporsómat terveztem, és sírtam, és a temetésemen voltam ott végig, és utána mondtam azt, hogy bár akkor még a tudatosság a kanyarba se volt nálam, tényleg ez még nagyon-nagyon-nagyon régen volt, és tudom, hogy előtte egy olyan életszakaszon mentem én is keresztül, hogy hagytam, hogy megalázzanak, hagytam, hogy legyűrjenek, és nem akartam nemet mondani, és a Cuki Andi voltam, aki nem Uh-huh. akart rossznak tűnni mások szemében, és tényleg ez a gyakorlatilag hagytam, hogy bárki azt csinálhasson velem, amit Igen. akar, és Igen. hogy igen, és hogy ilyenkor a sejtjeid is ezt érzik, a sejt szinten ez történik veled, hogy elkezdenek torzulni a sejtjeid, és a reprodukció, a sejt másolódás is annyira szétcsúszik, hogy a szegény sejted nem tudja már, hogy melyik sejted micsoda, és valami másként Igen. teremtődik újra. Igen. És hogy nálam is az volt, hogy nekem is megvan az a pillanat, tényleg az a pont, amikor azt választottam, és ezt így ki is mondtam magamnak, hogy oké, és én úgy neveztem, én direkt úgy neveztem, hogy jó indulatú elváltozás, mert így volt a diagnózisba, és mondtam, hogy oké, gyere ide elém, te jó indulatú elváltozás, hogyha tényleg harcolni akarsz velem, akkor hajrá, csak én szólok előre, hogy én az a nő vagyok, akit a fókuszba fognak mutogatni, akkor még néztem tévét, hogy a fókuszba fognak mutogatni, hogy na ő legyőzött téged. És Aha. hogy Wow. és hogy tényleg nekem is ez egy ilyen elhatározás volt, és onnantól kezdve tényleg ez, amit mondasz, hogy a tudatosság az nem egy kényelmes munka, Mm. nem egy könnyű meló, mert én onnantól kezdve azt tudtam, hogy ahol a fókusz, ugye ott a teremtés, hogy a figyelmemmel teremtem a dolgokat, meg legalizálom, jóvá hagyom a dolgokat, és onnantól kezdve én így megfogadtam, hogy akkor még tényleg nem voltak a tudatosságnak az eszközei a kezembe, csak annyit megfogadtam, hogy bármikor eszembe jut ez, hogy nekem van egy ilyen a testembe, azonnal másra gondolok. Aha. Wow. És hogy nekem például nagyon-nagyon szerettem régen, nem tudom hányszor elolvastam az Elfújta a szél című könyv, Elfújta a szél című könyvet, és Scarlett a főhősnek a karaktere, neki volt egy olyan mondata, hogy amikor ilyen nagyon nagy tragédia történt az életében, hogy ma nem gondolok erre, majd csak holnap. Uh-huh. És hogy nekem mindig ez járt a fejembe, hogy ma nem gondolok erre, majd csak holnap, mert Wow, de jó, jó. ma jól akarom magam érezni. És Mm. hogy én ezzel telt el a fél év, és nekem fél év múlva kellett visszamennem Uh-huh. kontrollra, és akkor így nekem is egy ilyen csoda doktornénim volt, akinek Uh-huh. csakrásnyaklánc volt a nyakába véletlenül, amit akkor Egész én nem tudtam. véletlen. Igen, és akkor még én nem tudtam, hogy az micsoda, mert tényleg így fogalmam se volt ezekről Ja. a dolgokról, és annyira emlékszem, hogy ragyogó kék szeme volt, és hogy tologatta rajtam az ultrahanggépet, és Aha. nagyon sokáig kereste ugye a Igen. helyét, ami hűlt Uh-huh. helye volt már csak a Uh-huh. elváltozásnak, és mondta, hogy tudom, hogy milyen nagy szerencsém van, hogy felszívódott. És mondtam, és ott feküdtem, és mondtam neki, hogy ez nem felszívódott, ezt én zavartam ki a testemből. És ő is elmondta azt, amit a te orvosod, hogy mondta nekem, hogy ilyen idősebb hogy volt, hogy tudja aranyom, aki így gondolkozik, mint maga, az mind meggyógyul. Igen. Igen.
És hogy én nekem is ezt egy orvos mondta, és hogy azóta tényleg ez így, és az nekem olyan nagy erőt adott, hogy és később, amikor találkoztam az Access-szel, meg a tudatossággal, akkor tényleg ez így mind visszaigazolódott, ami ott is zsigerből jött, hogy ha elköteleződsz amellett, hogy én pedig nem tudom, hogy kell azt csinálni, hogy legyőzöm a rákot, mert hogy az orvosok azt mondják, hogy ez hát nem biztos, hogy lehetséges, de hogyha te elköteleződsz amellett, hogy oké, testem, csináljunk csodát, okozzunk csodát, és szerintem te is pont ugyanezt csináltad, Igen. hogy kérted a testedet ott, amikor, hogy oké, valamit csináljál testem, hogy észrevegyék azt, hogy nekem nem kell már több kemény. Ez Mert hogy így én. van. Ez így van. És ez a fajta annyira csodás, ahogy a testünkkel tudunk kommunikálni, és ez nagyon egyszerű dolog. Tehát szerintem annyira túl gondoljuk ezt, hogy mi a testi kommunikáció, mert hogy ha leengednénk a falainkat, és tényleg csak így a megengedés teréből kezdenénk el beszélgetni a testünkkel, akkor mindent megmutat nekünk. Mindent. És utána tényleg én tavaly, nem most, hanem az előtti év decemberben még egyet így behúztam, és ott azt mondták, hogy jó, akkor ki kell venni a méhemet, a petefészkemet, és mindent is. És így ültem otthon, és mondtam, hogy nem akarok most csúnyán beszélni, de csúnyát mondtam, hogy nem. És akkor 3 levelet küldtek még, hogy ez felelőtlenség, meg hívogattak az orvosok, hogy ilyet nem szabad csinálni, és akkor én úgy voltam vele, hogy oké, akkor adok magamnak most 3 hónapot, és 3 hónap múlva el fogok menni egy olyan orvoshoz, aki nem is tudja, hogy mi bajom volt. És akkor kerestem Budapesten egy orvost, aki semmit nem tudott rólam. És akkor csinált minden, mintha elsőre oda mentem volna, kértem egy teljesen olyan vizsgálatot, hogy minden is legyen benne, és akkor jött a papír, hogy hát teljesen egész. És akkor megmutattam neki utána az előtti papíromat, és akkor így nézett rám, hogy úristen, ezek normálisak? Hát magának semmi baja nincsen. És hogy ez annyira csodás volt, hogy ugye, hát erre szoktam azt mondani, hogy tehát, tehát hogyha valaki nem mondja azt, hogy nem tudod megcsinálni, akkor te addig mész, amíg meg nem tudod csinálni. Szóval, ha nincsen arról nézőpontod, hogy ezt nem lehet megcsinálni, vagy ha nem mondja neked azelőtt senki, hogy ez lehetetlen, akkor te azt addig, egy humanoid addig megy, amíg azt létre nem hozza. Szerintem ezeket a dolgokat. Abszolút, és hogy én mindig azt szoktam mondani a nőknek, hogy csak akkor menjenek el rákszűrésre, amikor minden rendben van a világukban. Ez Amikor, így van. mert nagyon tükrözi a testünk Igen. az éppen aktuális lelki állapotunkat, és hogyha a béka seggje alatt vagy, akkor valószínű, lehet, vagy nem az, hogy valószínű, de lehet, hogy fognak nálad valamit találni. Így Mert van. hogy, és ugyanígy, ahogy a Klári is, hogy ő, gondolom nem voltál olyan jó paszba akkor, amikor újra találtak valamit így a méhedben, Nem. és hogy 3 hónapot adtál magadnak arra, hogy oké, akkor most akkor szedd össze magad, kislány, vagy különben én Igen. foglak eltemetni téged. Én szoktam ilyen Igen. kedves lenni magammal, hogy, Igen. hogy én tényleg meg szoktam adni magamnak, ugye az Access-ben is van az alapozóban a 19-es dobás, vagy a 15-ös, ez a vagy választasz most már valami mást, vagy dögölj meg. Így Hogy a szó van. szerint így van leírva, Így vagy van. állj meg, és hogy én szoktam magamnak adni ezt a orosz rulett-szerű ultimátumot, hogy figyelj, most vagy befejezed a szarakodást Ugyanezt. magaddal, vagy megváltoztatsz bármit, amit meg kell változtatni, vagy ha nem, akkor meg is érdemled. Én ezt szoktam mondani magamnak. Igen. Pont ugyanez. 2-3 hete nem tudom, hogy mikor, vagy egy hónapja volt az, amikor már így nagyon-nagyon rosszul, tehát azért ennek a menstruációnak azért volt ilyen előjele már a testemben, és tényleg azt mondtam, hogy na figyelj ide, vagy meghalunk, vagy megváltozol, mert én így nem vagyok hajlandó tovább élni ebben a testben. És ez az az energia, ami ebbe van nekem valahol az erő, és ezt most így nagyon sokan félnek ettől, de hogy a meghalás az nem mindig azt jelenti, csak hogy meghal benned az a valami, amit én például imádom. Én annyiszor kérek jelenet vége balra elkezelést, bársz után is, vagy bársz előtt, mert hogy számomra minden olyan dolgot, tehát
Ez nem az, amikor most itt meg fogsz halni tőle, hogyha kapsz egy jelenet vége balra elkezdést. Mhm. Ha hajlandó vagy összekapcsolódni azokkal az emberekkel, akikkel, azoknak hozzájárulás lehetsz a választásukhoz, hogy vagy mennek, vagy maradnak, mert én mindig ilyenkor összekapcsolódok, akár több emberrel is, akinek hozzájárulás lehetek, de hogy én magamnak is akkor. Szóval mindig van valami olyan változás, olyan sok dolog van, amit így tartunk tudat alatt, és nem is tudjuk, hogy ott tartogatjuk magunkba, de hogy például ezek akár a dobások, akár a jelenet vége be arra el, vagy bármelyik olyan testkezelés, ami ehhez van, szerintem nagyon sokat tud dobni rajtunk. Én például nagyon szeretem. Nekem a Igen, jelenet vége balra el a kedvencem. az egy óriási nagy választásba Pontosan, belekényszerítés igazából tényleg, pontosan, hogy nagyon sokan pontosan. azt hiszik, hogy ez egy egyirányú utca, pedig nem, ez egy Y, ez abszolút az Y-hoz visz téged, és ott neked kell választani, és hogy ilyenkor tényleg az, hogy hajlandóak lennénk-e az élet energiájába kapaszkodni, az élet Wow. energiáját választani, és hogy azt az életet, amit még mi is élvezünk, és tök jó, hogy ezt mondtad, hogy nem vagyok hajlandó tovább így élni ebben a testben, Így van. hogy ettől alakulnak ki a betegségek, amikor úgy élünk a testünkbe, ahogy te fogalmaztál, hogy nem a te életedet éled, de hogy igazából te nem tudsz a saját életedhez kapcsolódni. Igen. Hogy csak túlélünk, csak vegetálunk, és hogy az életnek annak a fajta életnek, amit te már választottál, és szerintem nagyon sokan megkapták ezt az Access által is, és hogy az egy olyan életenergia, ahol tényleg benne van az, hogy imádok élni, és hogy én emlékszem rá, mikor nem sokkal azután, hogy minősített facilitátor lettem, onnantól kezdve indultak meg nálam tényleg azok a választások, amik olyan életet teremtettek, hogy egy pár hónap múlva így emlékszem rá, hogy egyik reggel fölkeltem, és így néztem, hogy úristen, én szerelmes vagyok az életembe. Ez nagyon jó. És hogy Mhm, ez a fajta mhm, életérzés és életenergia iránti mhm, elkötelezettség mhm. az, ami tényleg ez a mindenen keresztül visz. Jaj, és ezek annyi, amikor erre így rá érzel ennek az érzésnek az eszenciájára, akkor onnantól kezdve az élet maga az ajándék. Mert hogy nem egyszer csak kiteszem a lépcsőházajtón a lábam, és akkor télen mondjuk megcsípett a hideg egy picit, és akkor de jó, pedig nem is szeretem a hideget, de Mhm. hogy átfutott rajtam valami, akkor, amikor így most már a tavasznak az illata, a szele, és csak így átfut a testemen, és mintha így hozzáérne valami sejem a testemhez, és akkor wow, de szerencsés vagyok, hogy élvezhetem ezt a pillanatot. És ezek nem napok, hanem nem egyszer itt a konyhába például teszek-veszek, vagy megérzek valami ízt, és akkor wow, de szerencsés vagyok, hogy... És akkor így átfut a testemen egy ilyen wow, de jó! Vagy ha felismerek valamit, és akkor így, wow, vagy csak nézek ki a fejemből, én nagyon sokat sétálok itt a Balatonparton, és csak úristen, mennyire szerencsés vagyok, hogy ezt láthatom minden reggel. Tehát, hogy ezek a dolgok azok, amiket régen nem tudtam, hogy ez mi, most meg így, úristen, tehát sokszor csak így jövök, megyek, és akkor valami olyan sugallat megy át a testemen, és akkor, wow, ez most de jó volt. Nem tudom, hogy mi ez, de most ezt így, wow, nagyon jó. Vagy az, hogy tudunk beszélgetni, itt a virágom most nyílt ki mögöttem, ott a másik, a bazsalikomom. Szóval olyan dolgok vannak az életben, amikről eddig így a fogalmam sem volt, vagy csak egy finom vacsora, vagy csak megízlelni én például nagyon szeretem a bort, nem vagyok alkoholista, de hogy egy nagyon finom bornak például az ízét, ami olyan, tényleg, ami olyan wow, és akkor ezt így, amikor így berakod a szádba, vagy egy nagyon finom csokinak, vagy sajtnak, és akkor így átfut a testeden tényleg olyan sokszor, mint hogyha orgazmusod lenne, csak amúgy nem az van, de hogy ez az érzés, amikor így, és onnantól kezdve így wow, én annyira szerencsés vagyok, hogy élhetek. És hogy Ezek ez a, az, ami... ezek a orgazmikus pillanatok, hogy én mindig azt mondom, Igen. hogy az érzékszerveidnek is van, hogy
akkor szép tájat látsz, akkor a szemednek Ah, igazmus. ah. Amikor, tudod, vagy én például az élő zenétől is ilyen borzongani tudok, Az is, és hogy igen, igen, akkor a füledbe van orgazmus, és amit igen, mondasz, hogy beveszed a szádba, akkor az meg, hogy bársonyt igen, simogatunk, akkor a tapintással a bőrünknek, igen, és hogy tényleg így a testi szinten is, de hogy tényleg a lelki szinten is, és az, hogy igen, az életnek az ajándéka, az soha nem egy olyan hú, de nagy esemény, mi mindig azt hiszük, hogy ugye, hogy ehhez olyan különleges nagy mm, alkalmak kellenek, pedig nem. Pontosan, hogy nem, hogy akkor, amikor így a hétköznapokban, az, amikor tényleg nem számítasz rá, megtalálod így az ajándékokat igen, egy boltba menés közben igen, akár, de igen, tényleg, igen, hogy akkor vagy az, hogy tényleg megvan az életnek az ajándéka, és nem akarom igen, elengedni, nem akarom föladni, és igen, hogy tudom, hogy vége lesz egyszer, mhm. mert hogy én mindig ezzel szoktam, amikor a gyerekem mindig attól parázott, mikor kicsi volt, hogy jaj, anya, csak meg ne halljál, és mindig megvigasztaltam, hogy de kicsikén meg fogok, jó? Csak még nem Igen, most. És hogy igen, tisztában vagyunk vele, de még nem most. Még nem most. igen, Majd amikor én választom, és hogy ugye ez a betegségek is, például a rák is egy olyan érzést tud neked produkálni, mint hogyha nem lenne választásod az életed igen. felett. És hogy nagyon sokszor ezt ültetik be az emberekbe, hogy hát sajnáljuk, tudjuk, hogy nem így Igen. tervezted, de lejárt az idő, és nem, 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 nem. Ez neked az még az energia, ez nagyon jó, amit most mondasz, ez a nem. Tehát tényleg ez az energia, amikor így, de ezt energetikailag kell oda tenned, ez a nem. És nekem például ez a gyilkos energia valahol, ez a nem. És most már nagyon sok mindenre tudok nemet, addig soha semmire. Mindent is mindenkinek, ha a lógott a nyelvem, a hajam, a mindenem, de mindenkinek minden be volt hajtogatva, szép volt, jó volt, rend volt, tiszta volt, kaja volt, minden volt. Kit érdekelnek? Ha jó esik, megcsinálom, ha nem esik jó, nem csinálom. Ha jó és esik, elmegyek, ha nem esik, nem megyek. És simán tudok nemet mondani. És ez, úristen, amikor megtanulsz nemet mondani, az életre pedig igent mondani, na akkor totálisan megváltozik az életünk. Igen, mert nagyon sokan, én is ugyanilyen voltam, mint te, és hogy azt hittem, hogy az a boldogság, amikor én mindenkinek megfelelek, és mindenki boldog miattam. És hol voltam, hova jutottunk a végére? Nézzetek rá tök őszintén, tényleg többiek, Igen, mindenki, hogy igen, hova jutunk olyankor? Sehova. Sehova nem, nem jutunk, hogy én igen, halok bele a saját életembe, és a nem igen, igen, választásomba. igen, És igen. hogy még egy picit így a nőiségről akarok beszélni, hogy ebbe az életben női testet választott magunknak. Tetszik, nem tetszik. És hogy az, hogy kinek milyen a szexuális beállítottsága, meg hogy hova sorolja magát, az mindenkinek egyéni probléma, de akkor is női tested van, és hogy ennek a testnek nagyon-nagyon sok előnye van, és varázslatossága van, és nagyon sok mindenre képes, azon túl, amit így gondolunk, hogy ő képes rá, és higgyétek el, hogyha beleálltok abba, hogy felfedezitek azt, hogy mit jelent valójában nőnek lenni, mit jelent varázsló nőnek lenni. Ah, de jó. Igen, mert hogy minden egyes sejted, molekulád igazából ezzel Igen. tisztában van, az Így elmélet. csinál, ahogy beszélsz róla, így csinál, rendesen így. Nagyon jó, úristen, annyira csodás, hogy beszélsz erről, köszönöm. Igen, és hogy én például, én az a nő voltam, aki ez a rejtegette mindig a nőiességemet, rövid haj, farmer, sportcipő, földszínű ruhák, ez a véletlenül se lehessen látni, meglátni engem, és onnantól kezdve, hogy meggyógyítottam magam, vagyis hogy inkább beleálltam és választottam a nőiségemet, ő, most már tudok vele mit kezdeni, és hogy büszkén viselem azt, hogy nő vagyok, büszke vagyok arra, hogy nő vagyok, és ugye ez nem a piros rúzs, meg a magas sarkú cipőről szól, hanem egy energiáról. Uh-huh. És Wow. hogy igen, és hogy ehhez nagyon-nagyon hozzátartozik az, hogy beleálljunk abba az erőbe, amiről most beszéltünk, hogy Igen. nem akkor leszek jó feleség és jó anya, ha mindenkinek azt csinálom, amit ő szeretne, hanem igen, a férfinak is akkor leszek a legvonzóbb és a legjobb társa, Igen. hogyha én tündöklök, mint nő. Igen. És És a nekem gyerekek fiaim, is. igen, és nekem fiaim vannak, és annyira csodás volt, ahogy
Addig anya volt a lábtörlő, persze nem így van, de csak így tudom gyorsan kifejezni magam, de hogy onnantól kezdve, hogy én beleálltam az erőmbe, ezek a gyerekek úgy beleálltak a saját erejükbe, hogy csodálatos nézni, ami erő bennük lett, bennük is. És az egész családomban amúgy nagyjából mindenkiben, mert hogy minden is megváltozott ezáltal. Tehát ahogy én beleálltam az erőmbe, gyönyörű szépen beleállt mindenki az erejébe. És ez amikor nagyon sokszor azt gondoljuk, hogy ha igazán önmagunkként létezünk, akkor magamisták vagyunk, meg mit tudjam én, mennyi ilyen elképzelésünk van erről. Nem, a legnagyobb hozzájárulás vagyunk a világnak. Ezzel az energiával, amiként létezünk. Aki meg olyan, az meg úgyis azt fogja rád mondani, hogy egy nagyképű beképzelt majom vagy, de az csak azért, mert hogy ez az ő nézőpontja. Én azt szoktam Persze, ezt tudjuk, hogy valahogy ez eddig van, saját hogy olyan magából. önző vagy, mert hogy nem azt csinálod, amit én szeretnék, Így hanem azt, van. amit szeretnél. Így van. És ezzel én már csak nagyon jókat tudok mosolyogni rajta. Legyen így. Én felvállalom ezt is. Én Mhm. mindent felvállalok. És innentől kezdve, úristen, amikor tényleg hajlandók vagyunk ennyire sebezhetőek lenni, én mindig azt mondom, hogy először önmagammal kell sebezhetőnek lenni, de hogy én tényleg hajlandó vagyok a szart is kipasszírozni magamból, mert hogy ettől működik az élet. És igen, vannak olyan napok, amikor nagyon kényelmetlen, de vannak ezek a pillanatok, amikor meg így, wow, úristen, annyira szerencsés vagyok. Szóval én még azt is tudom élvezni, ahogy hozzáír a takaró a bőrömhöz, vagy a párna, ahogy megfordulok az ágyba, és akkor érzem, hogy úgy de jó meleg, és ez a saját testemnek a melege. Tehát én olyan dolgokat tudok élvezni, amit így addig, szerintem ember lehet, hogy észre sem vesz, hogy ezek ott vannak, de hogy ezek számomra az élet legnagyobb ajándékai. És onnantól kezdve totál, tehát nekem annyira megváltozott az életem, hogy így nem tudom elmondani. Az összes ember megváltozott körülöttem, aminek nagyon-nagyon örülök, mert hogy minden olyan ember eltűnt az életembe, akinek csak az energiám kellett. És most hát tényleg csak olyan emberekkel vagyok körülvéve, akikkel így imádok akár veled is beszélgetni, szóval ez akkora ajándék, hogy mi ilyen dolgokról beszélgethetünk. És hajlandó vagyok azt is megtenni, hogyha nem hozzájárulás az a beszélgetés, én nem beszélgetek azzal az emberrel. Én azt mondom, hogy wow, bocsi, sorry, de nem mennem kell. Vagy bármit. A telefont is hajlandó vagyok letenni bárkinek. Mert hogy nem. Tehát nem adom az erőmet, nem adom az energiámat. Hát meg ugye ez a tisztelem már magam annyira, Így van. Így van. hogy azt választom én is, ami nekem is hozzájárulás, nem Így csak a van. másiknak. Pontosan. És ezek a beszélgetések, ezek szerintem nem, hogy nekünk, hanem az egész világnak hozzájárulunk ezekkel a dolgokkal. És ez a befogadásnak szerintem a legnagyobb csodája, hogyha mi hajlandóak vagyunk befogadni önmagunkat, akár a legnagyszerűbb, akár a legelcseszettebb változatát, akkor az egész világnak invitálás vagyunk ezzel, hogy milyenként létezünk, aztán nézd meg, hogy te mit tudsz választani ebből. Szoktam mondani, amiket mondok, azokat vigyétek el magatokkal, próbáljátok ki, csekkoljátok le, de hogy ez nem biztos, hogy igaz lesz nektek, amiről én ma beszélek. Tehát, hogy vagy hozzájárulás, vagy nem. És nekem az is teljesen rendben van, hogyha nem. Az is teljesen rendben van, hogyha valaki akár megítél ezért. De onnantól kezdve, amikortól elkezdtem ennyire sebezhető lenni, olyan érdekes, hogy senkitől nem jönnek az ítéletek. Szoktam mondani, hogy ítéljetek már meg, hogy érezzem már egy kicsit, hogy milyen az, amikor így megítélnek, de senki nem akar megítélni semmiért. Szóval, Választunk igazán nagyot, és akkor majd megfognak, tudod? ja, ezt most pont ezzel játszok most, hogy tudnák akkorát választani már végre, hogy valaki megítéljen azért, hogy mekkora nagy picsa vagyok, de hát még mindig nem sikerült akkorát Igen, én választanom. onnan tudom, hogy mindig ilyen sikerült valami óriási nagyot választanom, hogy megjelennek az ítélkezések így körülöttem, és akkor most már tényleg így játszok ezzel, hogy ó, jaj, de jó, akkor tényleg nagyot választottam, mert hogy Na, ezt valaki köszönöm. már kiverte a biztosítékot Köszönöm. Most valakinél. igyekszek tényleg akkorákat választani, hogy mindenkinél kiverjem a biztosítékot. Szóval köszi. Ez most nekem nagyon nagy hozzájárulás volt, hogy ezt Örülök mondtad. neki. Köszönöm. Köszönöm. És hogy én még így még
így az arcszavak egyikéhez így elmondanám, hogy én mindig azt szoktam mondani, hogy azért is érdemes magaddal foglalkozni, hogy te rendben legyél, hogy a női köreimnek van egy ilyen szlogenje, hogy ha a királynő boldog, akkor a birodalom is boldog. Wow, köszönöm. És hogy nézzétek Wow. meg, hogyha te szarul vagy, akkor az egész család szétesik. Ez így van. És egy tényleg Wow. szétesik, és amikor te középen vagy, akkor minden részecske molekula, a család is egy, ugye, te vagy a sejtközpont, a sejtmag, minden részecske molekula teszi a dolgát. De amikor a sejtmag így szétesik, akkor Vége. Hát igen. ennél csodásabb zárszót nem mondhattál volna. Én nem tudok semmit. Én csak annyit tudok mondani, hogy köszönöm, mert hogy ez most nekem is hatalmas nagy hozzájárulás volt. És én még nem voltam ezekben a női körökben, de most már marhára elkezdett érdekelni, úgyhogy majd itt adáson kívül beszélgessünk, hogy hogy lehet oda Jó. bejutni, mert hogy én szívesen részt vennék ezekben, mert itt valami fantasztikus dolgokban vagytok ti benne, amiből én mindenféleképpen kapni szeretnék, mert ti valami nagyon jó kis tudsz van ott. Igen, én azért szoktam mondani, hogy egyszer az életbe egyet így ki kell próbálni minden nőnek, hogy milyen egy ilyen olyan közösségbe benne lenni, ahol tényleg más egy női közösség, aki így a nőiséget választja, vállalja, mert hogy semmihez nem fogható a világon, de tényleg, ez Én tényleg nem. kérek most ebből, nem tudom, hogy Jó. majd, vagy hogyan nem, de én ebben valahogy részt szeretnék venni, úgyhogy bárki, aki részt szeretne venni ezekbe is nem tud róla, az keresse Andit, és vegyünk valahogy részt együtt ebben, mert hogy ez csoda, ez nekem Igen, csodálatos. most már egy ideje, már több mint egy éve nem indítottam, és most már nagyon-nagyon sokan kérik, úgyhogy el fog indulni most már hamarosan egy újabb Tök jó. női kör, mert hogy tényleg látom azt, hogy annyira nagy igény van a nők körében erre, és hogy kétfajta férj szokott lenni, az egyik az utálja és megtiltja a nőnek, hogy nehogy oda járja, mert már túlságosan kinyílt a szád, amióta ott vagy. Hát ezt ismerjük, a másik meg az, aki találkozni akar velem, mert egyszer el szeretné mondani, hogy mennyire hálás. Wow. Uh-huh. Ó, de jó ez. De ilyen semleges férjek nem szoktak lenni itt se. Tök jó. Na, itt is írják a chatbe, hogy nagyon köszönöm ezt a sebezhető őszinteséget, végig futkározott a gerincemben a borzongás energia minden. Igen, hát mi is köszönjük ezt a teret, amit itt tartotok nekünk itt közben. Pontosan. Mert ugye ez nem jött volna létre, hogyha ti nem vagytok itt. Igen, igen, igen. És köszönöm ezt a beszélgetést. Én nagyon szívesen folytatnám még ezt valahogy. Ugyanezt mondtam múltkor is, de hogy most még nagyobb tér Jó, nyílt, akkor fogjuk! úgyhogy mi az, amit közösen létrehozhatunk itt az emberiségnek, akár a beszélgetéseinkkel, mert hogy tényleg nagyon jól érzem ebbe itt most magam, és múltkor is ugyanúgy voltam, úgyhogy mi az a következő lépés, amit együtt megtehetünk, mert van itt valami, ami nekem nagyon kis izgalmas. Igen, abszolút, abszolút érződik. Köszönöm. Úgyhogy Én is. folytassuk. Igen, Valahogy. Nem tudom, folytassuk. hogy, meg mikor, de folytassuk valahogy ezt. Megszületik úgy is. Így van. Köszönöm szépen. Én is Köszönöm nagyon nektek szépen is, akik köszönöm. néztek, és azoknak is fel fogom én is tölteni akkor a YouTube csatornámra, át fogom küldeni Andinak is a felvételt, ahogy le tudom tölteni, és aki utólag nézi meg, azoknak is nagyon köszönjük, hogy itt voltak velünk, és utólag is megnéztek minket. Akik meg élőben, azoknak meg pláne köszönjük az energiájukat. Igen, és hogy választátok az életet és magatokat. Így van, pontosan. Nagyon-nagyon boldog nőnapot, és azon kívül az összes többi Így is. van. Mindent is. Köszönöm szépen. Én is köszi. Puszi Puszi, mindenkinek. Puszi, sziasztok! puszi, puszi.